Nézzük én most milyen a sensitivity. Tehát jó. Viszont átváltom most szagára. Hogy állunk itt? Van egy segtapasz, van egy nagy heal. Van 2 eleme. Mindegy, úgy. Hol a zseblámpát, te csaj, úgy. Ting. Nem is valami vagyok? Ja, megyünk ide a kultisztes hő. Maga hártam megett is. Mi az a point of interest? És ott is lesznek még esztesek. Hát ad mögött meg előtted. De mi itt hol? Itt annyira elkanyarodik ilyen. Stis. Egy vityilló. Ja, na jöttem. There's a rhyme over here. Mother may go outside, may I run and play? I say to my daughter dear, go outside and play, but only in the light of day, and only round the trees so grow. Never near the lake, my child, and never may you drown. És a fadarab talán? That's it. Ja. Jó, és nem tudom most mit kell majd keresni. Nincs itt semmi loot. The radio. Solar radio. Oké, akkor arra mész. Itt vannak a játékok, ja. Kíváncsiak, mit kapunk. Tényleg, hogy ez nincs beletve sehol, az izé. Ja, de. Jó.
megy itt tovább, azt hittem, mert elvesztettem a nyomot. Another Does- charm. Ne, vágy vissza. Szia, Kuzsus. Várj már! Ahogy mellé megy. Te dög. Ja, megnézhetem, hogy mi a bánatot kaptam-e. Tudom, igen, valahol mi ez? Ja, charge-ot ad, de cuki. Ó, de ezt nem akarom lecserélni. Mi? Maxon nagyon kell, akkor berakom. Ott van egy stashő. Ezt meg nem vettem észre, de a charm az megvan. Hol az a stashő? Ez az. There's another cult stash. Ja, muti. Ez jó lesz. Tudom. The cult of the tree sees everything. Ojojoj, ez mi? Ezt látom, hogy nem szedhetem fel, mert tele vagyok. De az mi az a 308 videó? Le kéne raknom olyanokat, amiket nem használok. Ez is foglal helyet. Kéne még hely. Ez még 2 helyet fog. Jó, nyom be. Majd később sírunk, hogy nincs ilyenünk. De az mi? Az. Standard rifle ammunition. Standard rifle? Ezt honnan szülök? Itt van egy höpő, ezt el kéne vinni. Ó, jövök bögre. Meg kéne rakni ezeket a csármokat. Bögre csárm. 3 hely. Meg ezt lerakni. Franc. Nekem kell az a nagy healing. Csak meg végig totyogok ide. De mennyit ad az, ahogy hívják? Nézzük meg ezt a... Stronger resistance against a grado interrupted. Jó, hogy még egy kockát ad hozzá a move.
Na várjunk, hol a picelő doboz. Jó, ezt rakjuk ki. Gyűjtögetem, mint egy hülye. Ragd le, mindegy. Ott is jó. Most az miért van úgy, de? Így legyen szép rend. Ez a handflare, az egy életet ad. Increases quality and quantity resources found. Ez... Standard rifle ammunition van. Azt mikor találok? Egyelőre rárakom. Azt lehet, hogy majd most találok egyet. Attacks to enemies more often. Zogat hozzá egy kockát. Ez arra, hogy csak 3 helyünk van ott, ahogy hívják van. De ezt kirakjuk. Rakd oda, úgy. Attacks to enemies more often. Jó. Ebből van még egy. Szóval az maradjon meg. Azok tudja nem a shotgununkba való. Ez a shotgun ammója. Na, van 3 hely, szia dinoszaurusomat. Hát, increases resilience against being staggered or interrupted. Increase the max amount of health restored in a safe havens. És max health, hát reménykedjünk, hogy ez így jó lesz, legfeljebb megvárom. Soha. Ezt a healinget meg fel kell szedni. Ez meg viszont 2 helyet foglal. Fene. Ezek meg visszajönnek, ugye? Te szemét kutya. Ja, rohagy meg. Hol vagy? Szélövöm a levegőt. Lőjél már, nem érdek, hogy emellett raksz el. Gyere vissza, te dög. Hajj már meg, hát mennyi lőszer kell beléd? Ah. Hol vagy? De ilyenkor ne harapjon már meg, amikor már belámpázom. Az Isten áldjon meg titeket, kutyák. Gyere, te dög. Na, mi jössz? Látlak ám. Gyere már! Kóvályogsz. Kiszedte a májam. Ezeket hogy rühellem? Ja, noku zseblámpa. Természetesen minek az? Hol vagy tudok? Még mindig élet. Mennyi golyó kell beléd? Nem hiszem, hogy nem döglik meg. Ki veszi a májamat? Nem hiszem el. Ezt a fost. Nem tölteni újra, nyomom a gombot. Hello!
Anyám. Igen, dög. Végre. Nem hiszem el. Ezt rohadtul megérte megölni. Ellen meg nukunk. Mindegy, van falare. Ezt rohadtul megérte. Ja, semmi. Fene vigyel. Én csak azt mondtam, miért kellett ezekbe ennyi lőszer szarra? Jaj. Mert jó irányba jövök, mert szerintem nem. Ja. Nem jövünk erre, csak előbb vissza akarok menni más merre. Erre volt. Ja. Szia, tasman ördög. Ó, de sokan vagytok, rohadjatok meg. Nem ezt akartam, mindegy. De jó, félrenyomkodok. De legalább szar a helyzet. Abból nincs lőszer. Hát ezt nem hiszem el. Hát inkább öljetek meg. De konkrétan nem éri meg visszamenni a hílért. Szörhely. Ugye franc vigye el őket. Nyomoznom kell. Ezt inkább visszarakom. Ez a duráció, ne? A fenét csináljak, vigyünk ilyet. De tutira mellé dobom, na nem baj. Most ilyenkor megélnek a kutyák, mi? De meg van 3 lőszerszar. Tudom, ez a healing ott marad. Ez a Dark Shadow. Hol mentem itt el erre? Jaj, te, hát esetét van itt. Mennyit kínlódni azért a toszért? Mert itt van itt az ösvény. Ugye most nem jönnek elő. Nye. Nekem csak az a tosz kell. Szia Dominik 666. Jaj. Na, most bezzeg nem jönnek. Ezért kínlódtam, ezért itt. Ezt visszavigyem ezt is magammal. És viszont nincsen helyem. Ugye ez a csanbúbámat, akkor azt elraktam. Fúzs, a szaga, fúzs! Ez a baj, kell a hely, hogy tudjak lootolni, mert ez így nem jó. Na jó. Visszarakjuk. De miért oda rakjam, akkor nem oda... Én oda rakom. Na.
Ez meg rifle ammo, de nincsen rifling. Még. És az a baj, hogy csak egy helyen van. Rocket flare, move. Ez a hely se több, na mindegy. 2 hely volt. Jó lesz így. Na húzzunk az öregek otthonába. Itt nincs semmi. Ja, ezt akarom meg, itt is van egy kulcsztes. Te elmész azon az úton, ott van valami letérő ösvényes bánat. Jó. Remélem megdöglök. Kutyák. De mi mellé zélek? Hogy ruhellem ezeket. De lőjél már, szagaz is trágya meg. Ez hova ment? De ne tudjon már ilyenkor megkarmolni, hát ez baromság. Ó, erre lesz a tuclunk. Hiszem el. Széjjellőlek. Dögölj már meg. Meg belpazolom az összes lőszert. Miért kell ezekből a fél tonna golyó? Mellé lövök. Az a nyelvfüle. A másik meg kint kaparja a szemem. Dögölj már meg. Szóval nem mire ezt. Hülye lámpázást. De nem már. Na végre. Várjál, reload kutya. Fejezed abba? Ez aztán rohadtul megéri. Gyere ide, te dög. De így hogy? Ez mekkora csalás? Valamit harap ki a torkom. Az Isten verje meg. Hát dögölj már meg, könyörgöm. Ennyi volt a lámpázás. Fú, de idegesítőek. De még mennyi golyó kell beléd, te szemét? Ezt nem hiszem el, már kilőttem a belét. Gyere, te szarcsomó, te! De így hogy karpar meg? Kóp már le rólam! Te rohadjon ki a beled! Hol vagy, te dög? Sokat segített. Hogy a rohadnak ki a... Fű, te! Te rohadék, te! Nem, ez normál. Csak ezeket nehéz elintézni, mert össze-vissza futkosnak. Ranger kabin. Nekem kell az a stash hő. Tudom, erre lesz. Rohadt dögök. És arra lesz, ahogy hívják. And another lunchbox. Király.
Just then I suddenly slammed into something that felt like a sturdy, well-built brick wall. I almost fell, but a strong arm grabbed me by the waist. I hardly knew what was happening. A voice reached through my confused, frightened haze like an outscratched hand. A gruff, manly voice. The deep, reassuring voice reassured me. Don't you worry, miss. I've got this. I looked up just in time to see the monster barreling through the forest at us. Just then, a blast. The monster went down like an elderly person who had lost their cane. I looked up at my savior and saw the handsome face with dark hair. He wore a stylish tweed jacket and held up a smoking pistol. Looks like I got here just in time, he said. He smiled at me and my heart fluttered like a bird. I say, I thought to myself. Na és ez mennyi cucli? 7. Mász az agyadba? Minek a television? 20. Hold the fire button to the auto fire mode. The same function increases the rate of fire. Ennél mi van? Increases the reload speed. This increases damage to enemies that are stunned, blinded, and knocked down. Hát ha találunk lőszerszalt, akkor vagy ezt, mondjuk ez se rossz. Crossbow-nál milyen stájsz? Hold the fire button, the drop crossbow, ilyet nagyobb damage. Bolts lodged into the enemies will attract bullets fired near them. Ezt nem értem, mi ez az a magnetikus pull. Ez vajon milyen fenét csinál? Ez is érdekes. Na jó, próbáljuk ki. Saga had hit the Taken with a crossbow. She switched to her gun and kept firing at it. The bullets hit home, following a strange trajectory, as if the bolt had carved a track in the air for them, a magnetic pull for them to follow. Ezt meglátjuk, hogy beválik, amúgy eléggé jó a crossbow. Erős cucli. Profil ing, nem? Kézbord ing. Coses. Kis lunchboxika. Az ide jön, nem? Nem az. Tehát az nem az. Ez nem a Bright Falls area. Mi volt itt? A Who Lived This? Nem. De miért? Mi ez? Lunchbox. Ja, hogy az Nursery Room Bright Falls közelében van. Ja. Oké, már értem. Azt nem tudtam, hogy azt annak számítja a játék. Ja, meg Bright Falls aréban nem találtunk semmit sajna. Cases. Nursery Rhymes. Thanks, Saga. Jó, van, akkor az Bright Falls-i. Hát legyen. Good stash hő. Az is Bright Falls-ának számít, ja. Onnan meg csak egy hiányzik, mert az még le volt zárva az a terület. Wateriből meg 2, itt még van 2. Jaj. The story. Ja, ezt mindig sárgának mutatja, jó, 4 liter, de akkor miért sárgítja be? Nekem ne sárgítsa be. Ja. Hol vagy Mr. Crossbow? Ezt majd ki kell próbáljuk, hogy milyen. HP-d is milyen. Ja, nagyon kell még van segg tapasz. Mondta, hogy jó irányba megyek. Ott a kult stash. Hol? Itt le lehet menni, ha? Nekem kell az a stash hő.
Le tudsz menni, Szaga? Mi nem? Pedig itt simán leugorhatnál, na mindegy. Nekem kell az a stash hő. Vagy itt meg tudom kerülni? Ja. Tipi-topi, tipi-topi. Mozog a fűszál. Fűszálbokor. De jól néz ki ez a rész. Tök jó. Kezdődik. Elemem 0. De ez majd segít. Hát mártek ezzel az autóval. Uttó. Gyertek, drágáim, az úrban, gyertek. És körbejöttem. Jó, hol van az a stash? Medical, kéne neked medical? Jó van, haver. Én csak itt nézegetem ezt az autót, tetszik. Na no. Batya, vatyapa. Milyen pöpöpö. Milyen brakalédőr. Azt mondja pöpöpö. Ez hülye. Vagy stash hő. És nem merem megnézni a térképet, tudni kiszívják akkor a véremet. Na jó, nézd meg. Hol? Kult stash hő. Hát kösz. És a pöttyök a magaslatot jelzik, vajon? Akkor magát, hogy fent volt. Jössz, haver, vagy mi van? Na jó, hadd nézzek itt körbe. Hun vagy te kis cucli-mucli? Eskü nem látom. Ja, hogy ott van az autón, ja. Nyugi zombikák, én ezt csak itt ki akarom nyitni. Hagyj békém. Ajaj. There are 200 total vehicle in a factory consisting of bicycle and cars. Jó, már ez nagyon itt van. Menjél General Store-ba, menjél vásárolni. Menjél shoppingolni, csá. Hogy magyaráz? Each car has 4 wheels and each bicycle has 2 wheels. There are a total of 754 wheels in the factory. How many cars are in the factory? Nem tudom, és nem is érdekel. Oda van írva, hogy 200, az nem jó? Ja, az a végeredmény, de akár rühellem az ilyen egyenleteket. Összesen van 754 kerekünk. De jó. Összesen van 200 összes jármű. Között brokoléderezik. Each carhez, minden autónak 4 kereke van. Nem bizony, 2 kereke van. Meh. De a totál 754 kerék a faktoriban. Nem tudom. Rühellem az ilyen feladványokat. Rühellem, fúj. Fingom sincs mennyi. 4 meg 2 kerék. Mit tudom én, tojok rá. Hülyesség. Találja ki, aki akarja. Rühellem az egyenleteket. Brute force. Hány változó van itt? 185 fölött lesz? És köszönöm, én bármilyen izét kitalál, de amikor ilyeneket csinálok, hogy most Mariska megevett 7 almát, Pistike megevett 5 paprikát, akkor hány elefántot ettek meg összesen, feladvány?
Rühellem. Értelmetlen baromság. Nem tudom. 185 fölött. Az nem jött be. Egyikre se nyílik ki. Valaki nagy matematikus? Mert én nem. Na, várj, menjünk vissza oda. Jó, azért meg közben magyaráz, hogy lesz, nem akarom. Kb. Úgy csatszoltad, aha. Nem tudom, mit kell itt szorozni, hatványgyököt vonni. Nézzük meg a 100... Várjál. De úgy hogy kéne kiszámolni, én hülye vagyok az ilyenekhez. Soha nem szerettem. Minden autónak van 4 kereke. Van összesen 454 kerekünk. Apologize! Ugye nyújtózkodok? Egy számológép. De van 754. Minden autónak van 4 kereke. És az a kérdés, hogy hány autó van. Nem tudom. Nézzük csak, mi volt ez? 200 totál jármű. Én hülye vagyok ez. Minden autónak 4 kereke van. Hát nem tudom. Jaj. Ne. Ragd vissza azt a kezedben, mert rá megtámadnak, ez jó jön. 186, 740 darab. De itt benne a 700, mennyi ez? 754-ben benne van az összes jármű. Összes keréknál, bocsánat. Összesen van 200 összes bicikli és összes autó. És azoknak összesen van 754 kereke. Nem tudom, hülye vagyok. Press. A 180 is nem jó. Upszi, ez nem egyes. Buckler. Nem nyílik ki egyikre se. Úgyhogy nem jó a 185. Nem tudom. Ez meg a 195, nem jó. Erre se nyílik ki semmi. Fingom sincs. 0. De rühellem az ilyen egyenleteket. How many cars are in the factory? Kit érdekel? Kérdvél autó. 175 alatt? Nézzük. Nem nyílik. Nem. Na. Néki létszi. Brute force. Nem tudom, hány autó van. Nem is érdekel. Hülyesség. 150? Magyaráz közben a kis zombika. Egyszer csak kinyílik. Na. 120. Vajon hány változó van még? Coffee weird. El vagyok. Az autók száma kell. Nézd, várjál. Elszorakozunk ezzel.
Ugye van 200 összes járművünk, és a 200 összes járműnek van összesen 754 kereke, és azt kell tudnunk, hogy Szóval azt kell tudnunk, hogy hány autó van. How many cars are in the factory? ...754 kerék. 754 kerék. Hol vagy számológép? Hát, ha sikerül. 754 keréket elosztom. Nem? Nem tudom. 4 kerékkel. Ez se jó szerintem, én hülye vagyok, én bevallom az ilyenekhez. Szóval miért gyújtottad fel, te majom? Mindegy, dobd. Úgyis sok van belőle. Válton eldobtam. És lehet, hogy ez ilyen. Hello, haverka. Gyere, te majom. Gyere már, hadd égessen ki azt. Gyere már ide, te gyáva féreg. Gyere ide, mert elalszik az ignitem. Arra meg. De legalább lesz egy csomó hely. Gyere már ide. Akkor visszamegyek rejtvényt fejteni, csá. Ez se volt jó. Ám jó, mit tudom én akkor? És ez elment. Na mindegy, hülye. Nem tudom. És összesen van 754 kerék. Nem tudom. ...754... De csak 200 jármű van összesen. Jaj, nem tudom. Na, menj oda vissza. És ez így nem jó. Ne, nem. Mit írtam? 177-et? Itt maradunk örökre. Köszi. Ezért köszönet, hogy én ezeket hogy rühellem, az ilyen... We need to bigger, more stick symbols, more graffiti. I want people pissing their pants when they think about going to spread the word. Shotgun lőször, ilyen gázizé, meg fare. De majom. Ezt úgy látom, mintha berobbant volna, hogy veszem. Jól értelmezem? Király előtt lőszert, köszi. Fú, kösz a segítséget, ez most életet mentett. Tényleg annyira rühellem, iskolában is, amikor 1000 évvel ezelőtt voltam, rüheltem ezeket az értelmetlen hülye egyenleteket, fúj. Na, ott lesz még 3 stash. Ott, meg ott. És mondjuk a norszerű húmba. Érdekes, hogy innentől is jöhetsz, Met Ranger Station, aha. Szerintem én előbb bemegyek a Wellness Centerbe. Na menjünk. Húzzunk innen. És te nem egy seg tapaszt? Már még. Ó, hogy az Isten áldjon meg. Gyere te majom. Idegesít itt a hörgésed. Hol vagy? Te többen lennétek. Hallak ám. Jaj, ez ilyen dobálózós szemét. Az Isten nyilába vagy? De hogy sikerült amúgy kiszámolnod, vagy csak tippeltél?
Na jó, nem tudom, hol vagy. Anyád füle. Ja, újra töltés, ne! Ne meg! Hát töltsük újra! Pusztulj ki. Az a baj, a másik meg dobál messziről. Anyád füle. Nem már! Te csaló. Az isteni lába hörögsz. Ez így nem lesz jó. Végre. Ez a dobálozós nagyon rossz. 174-szer 4 plusz 23-szor 2. Ó, az istennyila. Ez nagyon szar. Nem tudtam. Hogy a franc vigyel? Amikor tud a számológépet, hát ügyi vagy. Kösz. Remélem a többi nem ilyen lesz, mert eddig nem volt jellemző, hogy ilyen hülye egyenleteket kelljen csinálni. És nyithatom ki újra azt test, mi? Mi volt az eredmény? 177. Borsadobó üzemplén megye. Na, nem baj. Már beleraktam a térképbe a mindent is, nem ugye? Jó, szosaség. Na. Nem azt vissza, így. Tessék, úgy. Igen. Kult, ez teső. Hé. Akkor nem ment át, így. Ja, ez mindig beugrott, erre meg, ezt 20 milliószor meg fogom megnézni. Nem baj. Nincs semmi a kezembe, te. Na jó, hagyj békén, tábla. Szórakozok ezzel. Akkor most fognak megint rám jönni a hülye kutyák. Ezt inkább magammal viszem. Ezt kivesszük. Már 2 bögrém van. Mondjuk az visszahozza az életbe, egyet el lehetne használni. Ha kiválják megint a belemet. Akkor legalább az is elfagy, úgyis van ebből 2. Ezt oda rakod. Ezt berakod. Ne, hogy? Jó, legyen így. Na. Akkor most jönni fognak a kutyulik. Remek lesz. És visszavárjunk, ugye erre volt az asztes hő. Ja, természetesen nem jó irányba megyek. Hű, de. Gossatok, bacakok. Piszöddögök. Itt van valami táborhely is. Hát ott is van egy kis légút. Gyerünk, szaga. Nyomod az ipart. Oké. 177. Oké. Akkor ezt nem szedjük össze. Igen. Vagy még fér hozzá, mert akkor inkább ez jöjjön. Jó, ez mondjuk annyira nem lényeges, van otthon belőle egy csomó. És azt kéne, hogy hazamegyek, elmentem, és akkor ezt nem kell még egyszer megcsinálni. Ugye erre jöttem, ja. És útközben meg is üdöglenék. Akkor legalább ez megvan.
fusszaga. Hol a vicsilló? Ajjajjaj. Jól vagytok, skacok? Ne. Várj már! Várj haver! Ja, az rajta még van ilyen bánat. Kikaparja a szememet. Edd meg, haver, edd meg. Edd ki. Csá. Ez rohadt jó. Gyere. Jó. Jó, az fullon van? Igen. Shot tenderé. Tartsa meg. Töké. A porszívó. Jaj, de nem volt egy harmadik? Szerintem nem halt meg. Ja, de meghalt. Nagyon adja ezt a rifleamót. És azt szerintem itt fogjuk megtalálni ezt a rifleamó cucit. De jók vagyunk itt. Ezt a kalapácsot szedjem ki. Nem jó lesz az, ott úgyis elhasználódik majd ez a bögre. Jaj, mennyi baj volt ezekkel. És az a bajom viszont, ugye ezt itt nem kell újra megcsináljam. Hol voltál? De. Oké, bocsánat. Akkor, jó, ezt akkor jó. Mentsük el. Franc. Visszatatyogok. Jó van, tucsukoljatok. Belemásznék az agyamba. Akkor a fejlesztés is vissza kell rakjam, hol vagy? Igen. Ez jó volt ennek a bónak a magnetikus púlja. Igen. Ez már volt, bocsi. Skip. Esküszöm, nyomtam a karikát. Mász ki magadból, jó? És akkor ezt berakod, ez volt a Bright Falls-i area. Így. Ez a másik, amikor mindig írja, hogy később, csak mindig sárgán mutatja. Nyomol egy gigantikus savéd. Ezt újra töltöd. Ezt tovább is nyomhattam volna. Mániákus save. Van 6, ebben van annyi. Jó így. Hé, ezek a majmok visszajöttek? Valamit ott hörögnek. Dobd el? Ez is jó. Várjál, haver! Na. Gyere, papa. Miért nem ennyi légennyi te? Poszteti.
Viszont szedd össze, és töltsd újra ezt. Maxon legyünk úgy. Jó. Ezt fogd kezedbe. Miért még van? Ne úgy. Lőszer, meg a szar. Hű. Ezt a Ranger cuccot is meg kell nézni. 3 elemem van. De jó nekem. És meg akarom nézni a nőrszeriumot. Hangulatos helynek tűnik. Torrin Odin claimed to be my family. I know Logan and I never lived here. But I don't know enough about my family history to say they're not my relatives. Mom only ever said my grandfather was bad news. The less I knew about him, the better. Micsoda autójuk van. Az is jó nagy terület. Durva. Mutika amúgy a térképet, csak kíváncsiak, hogy igen, ott van olyan propán, meg a bután. Sosem hallunk meg bután. Wellness Center, meg Manur. Jó, itt aztán jó körbe lehet majd nézni. És sötét van. Valami ez nincsen bolt kutterünk. Remélem, hogy ezen a helyen adják oda végre nekünk a bolt cutterst. Jól körbenézünk. Ez sosem árt. Ja, itt is van ez a mélyőrös bánat. Vote Mayor Setter to sit in office. Vote Mayor Setter to sit in office. Jó van. Savazzak rád is, ha nem akarok. Basszus, mekkora az a terület. Ezt nem lehet elvinni? Személyszállítók telefonszáma. Aztán el lehet menni bármerre. Bizalomgeresztőhely. Gondolom nem mehetek be még. Hát persze, hogy nem. Ez nem is működik. Egy autót se lehet elkötni, felháborító. Tisztára fel vagyok háborodva. Itt egy papírfecni. Pagesek. De miért nem lökted be? Saga had slid into a nightmare. A growing amount of evidence said her daughter was dead. Saga couldn't accept that. Wake said it could be undone. But Wake was gone, in the custody of the Federal Bureau of Control. Casey, her only ally, was gone too. She was alone. Agent Estevez had pulled rank on her, stonewalled her, shut her out of her own case. Saga refused to give up. She needed answers. Torrin Odin Anderson would have some. A family visit, then. No one could blame her for that. Saga was trapped in a horror story. It was manifesting itself around her like the darkness of a mental illness, pushing her deeper and deeper. De jó. Isteni. Itt nincs semmi sem.
Mi az, hogy csengetés? Jó, akkor csengetek. Old Gods. Rose. Just getting the... Oh, Hello. Saga? What's up? Csak úgy véletlenül erre jártam. Hello, Rose. Thought I'd swing by, see the family. Not a bad time, is it? Oh, no. I was just, tidying the I'm so glad you're visiting again, Saga. But Odin and Tor can't see anyone today. He. Tor actually called me... I was just on the phone with Tor. He invited me over. Sorry. They had a little too much fun on our trip to Watery and need to rest. I need an excuse to get in and talk to them. That's too bad. Okay if I say hi to the other residents before I go? Sure. They always love visitors. Come on in. Na Not végre. smart to be outside when the sun goes down. I love the architecture. I always dreamed of living in a haunted Victorian manor. You say that like it's your first time here. Oh. És itt az a kis jelecske. Ez elég sötét van. There's another lunchbox. Király. Ezt nyújt le. This way. Jó, nem érek rá. Nekem ez kell. You are strong, you are successful, you are confident. Öt darabka. Mi az, hogy semmi? Smucigok. Lefénymásotom magamat. Kicsit imádja. I was wondering if you could help me. I serve you pancakes here, my mussel along Rose, no idylon. Kicsit bele van zugva elembe. Jesszus. Kicsit zakkant. Wake up, Alan Wake's crime novels have become the sensation of the nation. Join us as we flip through the page of The Man Behind the Books, Forks magazine. How was your life changed since your books became so popular? I have done a lot more magazine interviews. Other than that, it's not so different. You are hilarious. I can see why you are a writer. So what do you do to get your creative juices flowing? Writing is a very solitary journey. When I'm working, I like to be alone in a room with my manuscript. That is, I can wrestle with the story, get inside the heads of my characters. Sounds exhausting, and get you find plenty of energy to party, right? Word on the street if you have been out enjoying the New York nightlife. Any favorite spots? I prefer if we could focus on my writing. Definitely. Ide hosszú vagy. Although I'm sure readers would love to know where they can find New York hottest writer on Saturday night. Are you working on a new book? Yes. Once on some level, I'm always working on the next story. Right now, I'm looking into something different, departure from what people would expect, something new. Be careful with that, people don't always like new. So what role does the beautiful Alice Wake play in your work? Is she your muse? Szia Berík! Alice keeps me stable. She is an anchor, stopping the waves from carrying me too far out to sea. Where is Alan Wake? Mystery Walter mysteriously disappears as me at Alan Wake, the bad boy of fiction. Best-selling author sets a feisty new tone of writers. Alan Wake is an author best known for his Alex Casey books, a series of thrilling novels that revolve the crime genre, but Wake isn't just known for his literary works. He's also famous among New York's most exclusive clubs as a late-night party animal.
This author is a redeeming what it means to be writer. Gonna date is related figures hunching typewriters in dark rooms. Vic is a man who hits the town in style, regular at the hottest spots in the city. Happy to see and be seen. The people and the paparazzi can get enough of him. But it's not just his sociality calendar that makes this writer stand out from his peers. Artists are famous for their tempers, but Vic is in a completely different orbit. The damaging property, giving photographers black eyes, avoiding love suits. This writer is a train full of rage, and you better get off the tracks. Like a punk rocker, Vic is grabbing musty old stereotypes and smashing them to pieces. This is vulnerable to keep an eye out for. És az eltűnés, the best-selling author known for his Alex Casey novels has been reported missing in the town of Bright Falls, Washington. Mr. Wake's wife, Alice Wake, has not given any comments on the case, but is confirmed to have been the one to report her husband's disappearance to the authorities. The mysteries surrounding the novelist's disappearance don't stop there. Other individuals from the town were reported missing within a similar time frame. It is unclear whether these disappearances are connected. Vic's literary agent Barry Wheeler has indicated he has no... És pont nem látom a kiírást, hogy mi az. Nem tudja. Vic's literary agent Barry Wheeler has indicated he has no information to provide, despite having been seen with Mr. Wake in Bright Falls just before the author's disappearance. The writer and Wake has a history of violence toward the press and rumored to have struggled with addiction. The story will be updated as it unfolds. Elég volt ebből. Amúgy nincsen több igyom. Mennyi van? 13? Nem tudom, ez a maga is az insejsz, annyira nem nagy száma, úgy sincs elég lőszeret szerintem. Na jó, költsük el. Saga had lost count of how many shots she'd fired, but she was sure it must have been more than she had in her magazine. And yet, she'd not run out of ammo. As if the magazine had grown to fit more bullets. She fired again. Nagyon durva. Ja, és akkor itt volt ez, amit megnéztünk, csak az olyan zavar, hogy itt ott maradt kérdőjelnek, vagy point of interest, mindegy. Tehát trophy room, lounge, Donna, Odin, dining room, drawing room, main hall, stage. Storage, workspace, van itt minden. Mandy Day, Achti, Normand, Cynthia, Gail. Donnányi. Nyitonna. És amúgy ezt nem tudjuk profilozni, ezt a choice-it, nem mi? Nem róla, nincs ilyen adatunk. Akkor az nem az. Ez is Bright Falls areának számít, ja. Na nézzük, mi van még itt. Labda. Ez tornaterem. Bright Falls Blend. Szól indul be. Hello, Jakob. Jaj, a kedvenceim. Looks like another perfect morning in paradise. I agree, Ilmo. A perfect morning for me to drink this coffee I'm holding. Ó, de vidám, lelkes. Oh shit, this coffee is shit. Már az nem az Jakob, Ódír did you café. just drink a regular brand coffee? I did. My perfect morning is ruined. And all because of your shit coffee. If only we could have good coffee. Hey, what's that sound? Ott jön a kávé. A papírmadárral. Ilmo, look, it's the Bright
Falls blended organic coffee from Old Deer Diner. Oh, wow. I've heard that the health benefits of this coffee include increased energy, improved eyesight, better lovemaking, and deeper connection to animals. With a thermos full of hot coffee close at hand, you are always prepared for what comes next. How does it taste, Jaakko? I feel like $1 million. Thanks, Old Deer Diner Coffee. Bright Falls blends organic coffees brewed with care right here in the Pacific Northwest from coffee beans that are sourced locally in Puerto Rico. Try it today at Coffee World and the Old Deer Diner, and don't forget to try the delicious brunch special this month only for Deer Fest. Isten, ez a kávéka jó. Ó, Istenem. The Valhalla Nursing Home was established 2014 by the Old Gods Foundation, original built 1965 by an unknown architect for the Finnish filmmaker Thomas Zane. This manor is steeped in artistic history. I met Odin and Thor Anderson in 2012 in a strange trip that resulted in a strange new friendship. I was honored to manage their bands after made their comeback touring the country and producing revolutionary music. However, good things must come to end. The Valhalla is a place of rest. In that spirit, I hope this building will serve as a place where people can spend their golden years in peace and comfort. May it be a home to those who need one. Welcome to Valhalla, Barry Wheeler. A haverunk Barry. Még az előző részben. Lord, semmi jót nem jelent. Adnak ilyet. Nem, ott semmi érdekes nem volt. Jó, azt meg összeszedtem. Jó, mindjárt jövök, csak lúttalak. Ha nem gond. Itt is egy tövő, ez nem indul el? Old gods of Asgard. So Odin and Thor had a band and everything. Ja. Jó kis banda. Még loot, ajajaj. Kicsit az asztalt felborítjuk. Elemet is kapunk, de jó. Sek tapaszt is. AP-m jól van. Még. Te mikrofon, nem énekelsz-e szaga egyet? Na, vedd fel. Ott a mikrofon. Na, hajrá! Csak azt akarom megnézni, hogy jó. Szépen felfedeztük. Oh, thought I'd lost you. Here's some of our residents, or as I like to call them, our little Vikings. Look who swung by, everyone. Norman, clothes. Norman, we have a visitor. Where are your clothes? I'm headed back to the sauna with Artie. Just another day in Valhalla. I should really get back to work, Saga. But feel free to spend some time with Mandy May and Norman here. It's good for them to have company. Jó, szia, apám. Thor and Odin are here somewhere. Need to find them. Mi azt, hogy megnyithatom? Mert most lehet, hogy a csajra tudunk valamit itt csinálni. Kézbord. There's some brothers. Vagy ez totál új? Akkor így. Miért már nincs más? Akkor oda. Rose isn't being helpful, but they must be around here somewhere. Ray, just thinking about it makes my dance foot waggle. Kyllä näin on. Jaj, jött a kis kedvenc emberünk, a takarító bácsi. Na nézzük itt, mi... lehet zongorázni? Miért nem? Van itt bármi érdekes? Have you seen Thor and Odin? What are you knitting? Jött, akkor mit That's kötöl? some fascinating knitwork, Mandy May. What's your inspiration? Oh, I don't know. It is what it wants to be. Taking a break from making those little ornaments for Rose. Do you knit?
I dabbled when I was pregnant. Socks, mittens, the usual stuff. Oh, how about knitting me some underwear? One more crude remark from you, Norman, and I'll put this needle in your ear. Do either of you know where I could find Tor and Odin? Odin is sleeping upstairs, but your grandpa's been acting crazy. He got electrocuted when he smashed the telephone. Don't make up stories. Tor went loopy and smacked himself in the head with that hammer he's always carrying around. Tor is hurt. Something's wrong with him. És Was mindent Tor arra. hurt badly? He never let go of that hammer when he got electrocuted. It looked like a bolt of lightning hit him. Wham! Zap! Thank goodness Blum took the hammer away from him. It's not Tor's hammer, no matter what he keeps saying. Blum has his moments, even if he is a Russian. Andy May, you can't say stuff like that. El vannak. Vász az anyadba, Kisburd. Maybe Odin can tell me what happened to Thor. Na jó. Pipiri. Itt van az áramcsapásnak a helye. Akkor azért szakadt meg a vonal, amikor beszéltünk. But you're always calling him a crazy Finn. I respect the art, Norman. Az nem tetszik, hogy ennyi lootot kapunk, gyanús. Na az jó, azért ebben nincs semmi. Ez érdek... Nincs is itt a telefon. Ez mi ez? Ja, kész fertőtlenítő. Wellness Center. És közben megy a zenéjük. Szia, mi van veled? Nice to meet you, I'm Saga. Anything good want to jukebox? I'm looking for Andersons. Hello there. Saga Anderson. Eipä siinä. Name won't make the man worse. Even a Swedish name. I'm Ahti. Anything good on that jukebox? We try to do good, but only Prime comes out. Music from my Swedish brothers, old gods of Asgard, my pals, the Perkele Vikings. Perkele. Perkele. Were you in the band? Minäkö? No. Perkele, saatana, en ollut en. Not so much sweet that it fills the whole stomach. But we have shared a stage or two. Do you know where I could find the Andersons? Oh, you can never know where. Only a seaman can know that. But even the seaman can't know everything. Fair enough. Thanks anyway. Nem szedhetjük ki ezt a lemezt, és elvinnénk a kávézóba? The song revives the soul. Na. Ez mi ez? Hogy riszál? Kiszedném ezt a lemezt. Ez majd tudja, hogy szerzünk valami belépőkártyát, de az ő nem jó. Good for you and hurry is not an honor. Eikö ole tämmöstä kuullut? És itt ugyanaz megy mindig, vagy ez ennyi volt? Nem lehet még nyomni. Kár. Rain is coming down like from the ass of Esteri. Vaikka vettä hän kyllä lupasi. Hakka tapattaa. You said I'd been here before. When was the last time I visited? Let's see exactly what she thinks she remembers. Oh, it's been years. We were all so sad when you left. After the accident. Oh, fuck this. My daughter didn't drown. You're remembering wrong. She's at home watching Night Springs with her father.
It's useless. I need to stop the story. Mandy May and Norman said Tor is hurt. Why didn't you mention that earlier? Oh, you mean the little bump on his noggin? It's nothing. The residents like to exaggerate. Uh-huh. I need to check Tor's room. Most vagy nekem te rózsa, te. Ezt a széket felrugom. Sorry, Saga. That area is for staff only. Staff only? De a belépőkártyádat. Van ott tue, sanott tue. Még hogy only staff. Tessék, gyönyörű. Benne kis friss levegő. Csöpögnek a vizek. Itt egy tök. Plüty, plüty. Van itt minden is. Recreation room. Lehet menteni. Moti. Nagyon ezt kiszedem, ezt a bögrét nem kell. Csak foglalja a helyet, azt rak vissza. Van 2 helyem, de sok. De mi van, hogy találjuk azt a fegyvert? Standard rifle ammunition. Na jó. De kirakom. Mindegy, maradjon. Jó így. Ez még bármi érdekes? Tessék, simogathat szarvast. On greener pastures now. Nem tudom, értelme van. Miért kapunk ennyi cuclit? Segetapasz. Na jó. Ez a shoebox. Vagy ezt kiszedem. Move. Úgy. Ezt miért nem lehet egybe rakni? 3 nem lehet egyben. Move. Oda. Nem. Hát jó. Van itt még bármi? Zipős doboz. Ezt nem lehet nyitni. Gyanús. Na, itt is egy staff only. Vagy mégsem. Valhalla nursing home is old. Trumpet. Very old. The government built a bunker I shouldn't here interrupt during him. World War II to watch the ocean for Axis navies and who knows what else. Ever since they sealed the bunker, it's been a hot spot for teens. The Ocean View Motel and Spa, they call it. Ironically, I believe. Jó, They rádiós go bácsi. there to enjoy their beer and their vapes and Nem electronic zavarja, szerintem mindig egy kilutolgatom. ridiculous. The future is... Köszi. So, the teens would drink there. Do other stuff that is inappropriate content for you listeners at home, but the bunker has a tendency to flood, especially during the Nem winter. zavarja, hogy itt vagyok? In the 90s, a group of teens went down there one Saturday night and got a little drunker than usual. The teens noticed one girl, Nora Hesberg, was missing. Semmi. They figured she just went home. When Nora's folks didn't find her in her bed, Need to find the key. They called the police.
Old Gods of Asgard Museum Hall of Fame. Jó nagy ez a hely, na jó. Kell oda valami kulcs. És ennek a szobának itt mi értelme van? Semmi. Ezt az agyadba egy kicsit. New choices. A kacsajnál van valami új. De nem tudunk bemenni, és akkor meg elnézünk amarra. Jó. 5 years. And in that time I have never heard Norris sing. Just the humming. És akkor az új elemkezdés. Ez menjen oda. És ez túl sok tudsz lenni nálunk. Quick shovel. És van még egy emelet, aha. Thor. This is Thor's room. Jó rumlis. Mi történt? A fene. Ez mint a lövésnyomok lennének. Durva cucli. This place is a mess. And Thor's not here. I need to keep looking. More moonshine. Was this a drunken rampage? Hát az durva lenne, egy ilyen iszákos kitörés lenne. Durva. Még kis seggtapasz. Na jó, az így gyanús, hogy ilyen sok mindent kapunk. Donna. Excuse me, miss, but you don't see me barging into your room while you're performing mental and physical strengthening exercises, do you? I thought not. Sorry. Don't mind me. And now I have to start over. Megzavartuk. Mi érdekel? Mi van itt nálad, néni? Semmi? De akkor pár. Breakfast is at 7. Tomorrow will be eggs, toast, grapefruit, orange juice, tea, coffee. Service stops at 9. Lunch at 11. Tomorrow is borscht with oyster crackers. The other choice is stewed beef. I will have borscht. Cranberry juice or water is served as well. Service stops at 12:30. Jó van, néni. Akkor pá. Mi összesz van? Semmi? Van Odin szobája. Odin's in bad shape. He was drunk and watery. Or is this something more serious? That woman in the painting looks like Mom. Az anyukád? Az meg akkor ott Was I vagy? born here? Itt születtél? Or is this more of the story? 1989. Kisboard. Thor's room is empty and the place looks trashed. Maybe Odin can tell me what happened? Ugye kiderül. De mit találtunk ki egy ilyet? Az oda. This looks exactly like Mom and that's me. Is this part of the story? Nem tudjuk. Mi lehet, hogy a néni hagyta hátra ezeket a dobozokat nekünk? She mentioned she's been making them for a Rose. Mégis kötöttek azok a kavicsok, amiket eddig találtunk. És nyomra vezető bigyú. Mi van írva?
The Sea of Night. To drink from the cup of this wise one, for wisdom to be a sheer, gave up my eye in the light of the moon, the shine and sea, the many words to madness and beyond, across the dark dreaming sea. The branching paths of the tree, I give up my eyes so many times. We have lived and died and been reborn. We have met here before and will keep on meeting still. Where did I put the eye? Before time I gave it to Mimir to drink from, to the well of wisdom, the cauldron. 1976 I took it out myself to see, drank the moonshine. 1988 He who stands on the threshold took it from me. The time will come again to be breathed again. Amúgy jól vagy? Can you hear me, Odin? Hörörö. Odin Abison? Can you hear me? I need to ask you a couple of questions. Szerintem nincsen túl jól. De Odin? van minden ezzel. Szaga. Felismert. Elég szarul nézel ki. Profilozni fogunk, ugye? He's in no shape to talk. Ja. Profiling. Odin. Hangover. Odin's in rough shape. What happened to him? These are our twilight years. There's darkness in the water. We have our little tricks. And so do you. What's happening? It's never felt this way before. You're all grown up, Saga, dearest. And you're back just in time. The forces of darkness are eating away at us. We're too old and weak. You have the power in you, like all Andersons. What was that? Szóval valamilyen erőnk van. Odin was really here. We were connected. Ez az Andersonok képessége. My family? Is that why this is happening? Ooh, the cult photo. I found a photograph of you with the cultists. How are you involved? We're too old for this brand of crazy, but we'll drink with anyone who's offering. The cult's been on our asses to join for years, but we already have our band, and those damn fools don't know what they're dealing with. No wonder they want a pair of legends. Tor and Odin are not part of the cult. The cult thinks there's something special about Tor and Odin. I'm starting to see it too. I found Wake's clicker. What can you tell me about it? Cut off from Tom's lamp. It washed to the shore. Good work getting the light switch. The light switch is like an amp. You can play rock and roll without it, but you won't blow anyone away. Art, like Tom's writing, can change the world. But the light switch will crank that change to 11. The clicker has the power to change the story. To save Logan. This confirms what Wake said. I can't let Scratch get his hands on the clicker. By Tom's writing, Odin must mean Wake. I've never connected to someone like this in my mind place before. How is this happening? I was glad to answer your call. Vikings are born travelers. You are a seer. You can see the truth. But your grandpa will want to tell you more himself. Wouldn't want to steal his thunder. Tor is in danger. You can save him. Is my mind place more than just a mental technique? Sometimes my mind place even baffles me. Is this the reason? Is there something more than intuition behind it? One thing at a time. Tor is in trouble. Once I help him, he can maybe tell me more. Oh. Tor in danger? You said Tor is in danger.
What's going on? Darkness is drawn to the spark. Tor only thinks with his hammer, never his head. The Prince of fucking Darkness is making a comeback. Tor's marked by darkness. I can feel it. Is he in his room? It wants to take him, and then take me. Beware of Cynthia Weaver. Bad things happen in the wellness center. Don't let her drag him under, Saga. Does Prince of Darkness refer to Scratch? Is Tor becoming taken? I need to find him before it's too late. Stop this before more people get hurt. Azt hiszem bonyoljon. Harc. Keysboard. Cult of the Tree. Várjunk, hát kicsit, hogy van. Ezt hova kéne rakni? Writing, nem tudom. Oh. Oda. És nem még kell de you totally rejected request to join the cult of the tree. Van itt nincs nálunk top cucli. Várja, így. Tor is not okay. Something is definitely going on here. Jó, akkor most fogunk tudni bemenni a wellness centerbe, de jó lesz. The girl needs to be used with Vic's writing. Does it really have the power to fix this? The clicker makes Wake's writing change reality. Can I trust him with that much power? Not sure I have a choice. No. This is why Vic needs the clicker. Can he be trusted with the power of change? Can anyone? Akkor ez ennyi, ugye? Abból van egy, ez nem sok. Ennyi. Mehetünk a wellness centerbe, hí. És csak simán be fognak oda engedni minket, hé. Kétleme. Mentetnék egyet. Ja, de nem itt. Itt van a Tor szobája. Too many hands. Cynthia? Ez nem fog minket megtámadni? Hehe. Always dreamed of seeing New York in a fancy... Jó, Cynthia. Savilnék egy kvikket. Azokat a flarékat majd lehet használni, mert abból van egy csomó. The light bulb had blown. Meant to replace it days ago. This will put a smile back on your face, my dear. Sorry? Hozz anyád, Flair. Maradj meg. She's one of them. Ja, There must be an overlap here somewhere. Na, ez elment a wellness centerbe. Egyem ki az uzáját. Nem is lehet fegyvert használni. Ja. Hülye banya. És honnan szerzünk majd kulcsot? Csomó helyre nem tudunk bemenni, de semmi. De ez Mendy mély szobája. Itt is van az a kötéses cucli. Még több lőszer, ajjajjaj. Mendy mély a kötős néni, ő hagyja hátra nekünk ezeket a cuclikat. De ide nincs adugva semmi. Gyanús. Ám akkor itt van Akti szobája, Normai, Cynthiái.
Actigil. Goil. Tehát hogy kezdő nevét kiejteni, mert van a Gole, az a Gil, az is Gil. Még több cuci. Az piros. Need the key. Honnan szerzünk olyat? Adjatok kulcsd. Tényleg a hülye rúzsához vissza kell menni, szerintem az akar valami újat mondani. Nincsen semmi. Fura. Reduce Strong the Age by Shabnam Dabiri. Over 2010 Stickles and Twisters. Note to self, hide the thing with a nice little riddle like this. Better than any actual lotzkö. To get the other side. By Reese Watts, 2000 Otter, this word puns to help your conversation go swimmingly. Ezek csinálták a rímet. Semmi? Ez kinek a szobája volt? Normané. De nem tudunk bemenni? Nincs kulcs. Az milyen szoba ott te? Vagy a mendimé? Fogadok, ide se lehet bemenni a szintiáiba. Need to find the key. Beszélni kell Rózsával. Adjál már kulcsot, Rózsa. Tudok kilútolni mindent így. Ez kinek? Aktinak a szobája. Az abba sem mehetsz be. Ez a csigovonalas ajtó. Getting in is forbidden. For your own safety. Time is long for those who wait. Adjál kulcsot. In the end, stand the thanks. Sheesh, didn't see you there. Hogy teleportáltál ide? De mi van ott? Te is gyanús vagy. Mindenki gyanús. Hogy ide teleportált már? Cö. Na, hol ez a Rózsa? Tor's in the wellness center, isn't he? No, he's... Well, yes, but you really shouldn't go in there right now. I'm gonna need you to unlock the door. This is FBI business. It's just... There's some things that, Add már ide a kulcsot. Most. Yes, okay. I'll let you in. Thank you, Ide Rose. volt. És akkor ez ilyen nehéz volt. És Akti már megint ott van. De akkor vajon be tudunk menni máshová is, vagy sem? Odin said Tor needs help. But from what? Is he turning into a Taken? Where is Thor? Thor becoming Taken. Na, mindjárt megtudjuk. De így ugye nem lett kulcsunk, ugye? Még azt le lehetne tesztelni. Na, biztos, hogy nem. Hol egy zárt ajtós pitty-pürütty? Ez ilyenkor nincs egy se. Tudod, ezen az emeleten is volt zárt ajtó. Ott van egy. Need to find the key. Fele vigyen el. Na jó. Reménykedtem benne, hogy háta. Ez csak egy újságpapír. Fene. Akkor jöttünk erre, elmentem erre. Watch out for puddles. You can hurt yourself in the dark. Right. Kösz. Thanks. That lady is a walking red flag. Ja, az. Kicsit sem gyanús, most azok fegyvert elővenni, csak mondom. Jó sötétség van, most már elővettek a fegyvert.
Csak zseblámpázhatok. Na jó, majd nyakon tosznak. Ez is kell bolt cutters. I need something to cut this. Tudom. Akkor megkapjuk a bolt cutterst. Kezdődik. Kísérteties zene. Jó nagy hely ez, remek. Igen, azt ott kívülről próbáltuk már nyitogatni. Patients room, office, rehabilitation, dining hall, kitchen. Na jó, menjünk meghalni. Kanyargom, hadd vegyek már elő egy fegyvert. Jobban érezném magam. Volt reception. Dark. Sötét. Empty. Üres. Be ready, Saga. Ja, tökre ready vagyok. Ezt nem akarod a kezedbe venni a fegyver? Jó, akkor ne vedd. Itt miért kaptunk ilyen sugárt? Mert fény van, ja jó. Napnak a sugára. Az volt az a külső ajtója. Ez a befosható is zene. Itt lehet fürdeni. Itt van gyagyó, ezt megegyezzük. Van nálam egy csomó cucli. Most az meg elfoglal pont 2 helyet. Na végre! Hello? Ezt soha nem veszi el a fegyverét. It's Saga Anderson. Én vagyok Anderson Saga. Jöttem lootolni. Ez olyan jó, hogy ennyi van ebből. Csak nem fogok megdögleni. Egy párszor. De sem mehetsz be. Security roomba nem mehetsz be. Vé. Semmi. Ugye szívrohamot kapunk. Ez a harmadik ilyen. Aha. De benyílvesszei van. Hallod? És nem akarja beadni. Add már be, végre. Én vagyok Andersonnak a szaga. Ez nem érdekes, nem? Tök jó hely. Tiszta kísértetésesség. Ez mi a franc történt? He's hurt pretty bad, but he tore off his bandages. Why? Tor was here. Rose and me found Mr. Anderson knocked out on floor by Hoon. Burns and tendon cut on head. So cold, so bright him. Here been acting strange all week. Take good care, he is VIP. Remélem, közben meggyaknak. Tor becoming taken. Reméljük, hogy nem. Na, oda. Hey. Akkor ide akarod rakni? Jó. Why remove bandage when you are still bleeding? Nem tudjuk. Majd mindjárt meg tudjuk. Jó, akkor azt alulra rakom. Tessék. If Thor was brought here to rest, he didn't stay long. Onnan hiányzik egy, ide meg 2. Aha. Valamit. Hümmörög. Csak az nézgetem, miből mennyi van. Fosok. Rehabilitation. Fosok. És van egy helyen nem mehetsz be.
Examination Room 2. Ezt kíváncsiak, hogy honnan találok ide kulcsot. Tor, wait! Tor! It's me! Még kinyitotta nekünk az ajtót. Hé. És megtámad engem valami? Akkor bemászom az agyamba. Tor left the wellness center. Cafeteria a door. The door locked behind him and was so close. Ide jó. Körbe kell nézni rendesen. Ide jó az a hely. Bakker. Megjöttem. Szemetek. Nyeh. Itt jönnek itt a fosatós zenével. Kézbordozok. Tessék. Maybe it's a controller that remotely need to find the controls. Akkor hát, hogy elektromosokan kikapcsoljuk az elektromososságot belőle. Mint ez remek. An electric lock. Looks like it's controlled remotely. Ezt ki tudnánk kapcsolni. Arra ment el Tor. De tudod, hogy be van, hogy hívják olva. Hát akkor nézzünk körbe még. Hát, ha még egy párszor szívbajt kapok. De se tudtunk bemenni. Hogy szét lett verve itt minden. Can't be opened on this side. Erre az oldalról nem nyílik. Oké. Azt nem tudod kinyitni, mert nincs hozzá semmit. Csak ami jött át ide, nem? Ja, a mentőszoba, de jó. Mi van benne, seg tapasz? De egy szed ki, hogy berakjuk ide. Van egy tonnányi seg tapaszom. Move. Tényleg azokat a healingeket nem tudom elhozni ide. Cipős dobozba. El kéne hozni azokat ide. Csak nem tudom, mert hol volt. Ebben nem volt. Közben lehet, hogy nyakon tosznak. Azt tudni, lesz majd itt menekülés. Ebben a szobában tudtira volt. Vagy nem vettem ki a nyilvesszőt, ja. Vagy flare, vagy mit tudom én, mi volt az. Szóval jó lenne elraktározni későbbre, ha lehet. Itt vagy. Amint beadja a játék az X-et. Itt volt lőszerszar is. Add ide. Most úgy sem, de tudnám, hogy honnan jöttem, merre megyek. Ez volt a dispensary. Talált süllyedt. Hol a cipős dobozod? Move. Itt rendet kell rakni. Ja, az belement ugye, jó? Így, oké. Volt még egy valahol valamelyik szobában. Na mindegy. Jaj, nem így akarok. Simán quicksave. Hipszi. What a rehabilitation. Nem nézzük meg egy kicsit a térképet. Ja, ott volt még azon a részen, hogy hívják. Szembe visszamegyek arra. És azt hiszem, hova megyek tovább?
Itt a Patience Roomba. Ja. Merre van ez egyenes? Ott volt még hagyva ilyen cucli-mucli. Ebben? Aha. Useful. Visszaviszik a dispen pimpirimpimbe. Szerintem egy később meg bármi elhoztam onnan. Move. Ne higgyni. Mint a hörcső, vagy mókusok. Kék savel, na csá. Szóval itt volt valami Patience Room. De merre? Az ott zárva van. Ott meg nem tudok kimenni. Dining, rehabilitáció. De hogy? A fénynek a sugára. Vannak ilyen gombok. De nem tudok bemenni se kívülről, se belülről. Franc. Állj meg szaga. Itt voltam bennem. Nem ott egy van kriptikus page. Milyen ajtót nem próbáltam itt? Ez a security. Patience Room. Jaj, nem vettem észre a papírfecint, mi? Sem mutatja azt egyből, jó. Tor Anderson had lightning in his veins. This was rock and roll, baby. That Weaver girl had cast a spell on him. Tor would do anything she'd ask. Tor deserved this. Tor wanted this. She wanted the song. A gift. He had to get it for her. Afterwards, it was too late. Tor swung his hammer in frustration. The spark was gone. Black liquid clogged his mind. A bad trip. Tor fought it. He was strong. He'd never be taken. But the darkness could still drown him. Tor needed to warn someone. It was all happening again. Tom was back. Coming back. Tom would need help too if he was going to make it. But the brothers were too old to stop it this time. Tor had called someone. Someone who could help. The name escaped him. Drowned beneath dark water. Jó, de akkor sem nyílik ki ettől az ajtó. Se tudom mit kinyitni. Mi az Isten, lehet csináljunk akkor? Tudja-tosz. Futunk egyet a futógépen. Erre ment el Tor, de arra meg nem mehetünk. Akkor valószínűleg ki kell menjek. Tudja, Artószi-moszi. Nézzük meg a mappot. Csomó helyre nem lehet bejönni. És ott zárva van, zárva van. Honnan a rákból szerezek bejutást? Ugye kívülről itt nézegettük, és itt nem lehetett bejönni, erre se lehetett elmenni. A workshop, security room, office. Hát akkor az annyi. Szerintem ki kell menjünk. Jó, mert nem tudok. Nem támad meg semmi. Ezeket nem tudom kinyitni. Áramtalanítás nem tudom. Hívál ki. Biztos, hogy rá magamra engedem majd a mumust. Fene vigyel. Office. Voltam az összes szobában, amiben lehetett már lenni.
Látod, itt mind fehér, a többi azon mind zárva van. Itt is voltam a Patience Roomban, itt is bejártam, itt volt a mentőszoba. Rehabilitation, ugye erre ment el Odin, vagy mi a sztor. De az office-ban nem tudok bemenni. Mert az itt... Honnan van az nyitva, várjál. Ugye itt zárva van, ez itt. Nem lehet ide bejutni se innen, mert az van ott zárva, amott a security roomnál. Ebből meg kell találni a megoldást, hogy áramtalanítjuk ezeket az ajtókat. Hol a kijárat? Rehabból. De zárva van. Mi van? Ott hol van az az ajtó? Ott van ajtó. Mi a fene? Kösz. Várj, hol van a rehabilitáció? De milyen ajtó van itt? Ez az. Mi a fene? Muti? Ja. Remek. Ez lehet a sorcuttyunk. Igen, ez az, amit nem tudtam kinyitni a másik oldalról, ugye? Ja. És van itt egy sorcutty. Van itt bármi érdekes? Ó, de jó kis ütő. Na, megint mit kapok? Flarét? Jöhet. De elhasználjuk. Tröpködnek a molyok. Na, egy érzésem, hogy valami fog majd kergetni minket. Egy kis lőszerszar. Tele van töltve a soti. Jó. Van itt jó kis fáng. Bizalomgeresztő folyosó. Ó, remek. De vágyom ezen a sötét helyen mászkálni. Itt a klotyó. Már néokos klotyó nézegető vagyok. Mik vannak itt klotyók? Nem csinálni bennük semmit. De ha be vagy szarva, akkor oda mehetsz. Itt a security room. Gondolom minden lehet majd lekapcsolni ezeket a... Mi ez a knob? Ez valami egy egész kilincs kell? Vagy gomb, vagy tudom én. Ja, te szekurálunk mindjárt egyet. Ezzel itt mi van? Mik ezek? Május 5 full moon. Máj 12 third quarter. 19-én new moon. 27-én first quarter. Tehát a new moon first quarter. Frenetikus. Tuti lesz itt majd valami kódbigyó. Gondolom fel kell törnünk a kompjútert. Ez mi? The Koskela brothers aren't just in the cult. They're its damn leaders. Ők a vezetők. The cult of the tree welcomes you. Jakko and Ilmo Koskela. Nem már. Kettőkre bírtam. You have been accepted into the prestigious ranks of our most hallowed organization. As such, you will join our noble cause and be privy to our most guarded secrets. The ceremony will take place the day after the next new moon, as is the tradition. Vladimir Blume. Nézzük meg a Cosebordot. Az nem jó. Húzzuk ki, mert nem látom, mi van itt. Hát... Oda való. Ja. Tor is being targeted. He needs help. Ez, hogy fordítom, megtaláltam. Hey. Hazudik a játék.
Ez a papírusz. Ilmo és Koszkala. Miért nem oda? Hát, de miért nem jó? Na mindegy. A Marinak a goldja. Nem tudom. Itt is oda. Sehova se jó. Ez van még itt. De ide miért nem akarja elfogadni? Mármint ide a Jakóhoz. Oda se. Na jó. A felső megvan, akkor ide. Nope. Miért? Oda. Eskü mindent szétnyomogatok. Nem jó neki sehová. Nem érdekel összege. Akkor ne rakjuk sehova. Rosemary Gold. Nem hiszem. Ez hülyeség. De raknám, de nem engedi. Think. Nyilko vúz, jól ved. Na. Jó. Egyem az uzmódat játék. Ide rakhatom Ilmót és Jakkót. Yes. Végre. Welcome, amigos. A day bot in the room, but there is heat proof. Jakku is involved too. Vladimir Blume. Nem tudom ki az. That looks new. Seems like he was recruited recently. Nye. Remek. Mertünk számítógépet feltörni. Ebben mi van? Seggtapasz. Kell nekem ennyi seggtapasz. Needs a password. And a warrant, technically. But hey, desperate times. Gondoltam, kipróbálom. Szóval mi van azzal a naptárral, aznak kell majd beütni valamit. Itt jött be valami új. Ja. Computőr. Ez biztos oda. Jó. The computer controls the door that Tor went through. Computer password? Kérdőjel. But recently joined the cult. Is anyone here not a done cultist? Dates are common passwords. Might be something here. Amúgy 6 szám kell nekünk, ugye? Amíg be vannak jelölve. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. De 7 szám van? Miért? 4, 17, 17, 20, 29, 17, 31. 17-e New Moon. Volt ott 20-a? Mi? 20-a miért van bekarikázva akkor? Akkor az lesz a kód, mi? 4-e? Aha. Jó, kezdjük fel május, június, július, augusztus, ja. Ez hóval 4-e. 4, 29, 4, 29, 4, 29, 20. De az sok szám, nem jó. 4, 29. Augusztusi dátum miért? Egy. 17, 0, 8, 23. De rá akarok jönni, hogy miért. Nem akarok hülyén meghalni. 23. De ne spoilerezd, de hát rá kell jönni, hogy miért. Mert 23. De miért? 4. Azt most nem tudom, milyen kapcsolat, mindegy.
Imádom ezt. Na jó, engedd el. Na. Be van karikázva az új hold után. Azt hiszem, ezen a papíron is van kód. Ezt néztem már? Hooray, my apprehension letter has arrived. I am one of the gang now. The Shvadinian to the boring old blood. Hello to the exciting new man about town blood. I will buy vodka and herring to celebrate. This month everything will change. 8-15. I had to take care of the dead raccoon over by the bunker. Smelled very bad. Not good for my hangover. 16:08. De nem, ja, ott a Day kollek and köz. month. He uses European formatting. 14:08, ezt nem kollektálod? Bad day, this is a stupid house where something always breaks. I always fix. Old people do not respect me. I should ask for a raise. Kizbúvót. Mász magadba. I have what I need to figure out the password. He sounds excited. Wonder what he was planning. Itt még mit írt? De lehet, hogy a kézbordra lesz írva. Szia Pálinka! Megint jöttél flexelni, te kis computer password. Várjál, mutatja meg még egyszer. 15:08, 14:08, 16:08. 14:16. Nem azt akartam. Akkor fordítva. Nem jó. Mi nem? Blip. El vagyok. Az nem volt. Az első, amiben beütöttem. Direkt azzal szórakozok mindig. De ne azt. Blip. Ez nem jó. Tudom. Hát imádok szórakozni ezzel. Szóval mi van? És mindegyik 8. hó volt. És akkor az kéne, hogy 1, 2, 3, 4, 5, 6, az mondjuk 6 szám. 1, 8, 16, 24. 1, 16, 18, 24. 1, 16. Szerintem nem jól jegyeztem meg. Nem jó. 1. Mi van? Pedig beszokott válni. Nagyon. Ja, 1, 8, 16, 24. 1, 8, 1, 8, 1, 8. 1, 8, 16, 24. Follany meg játék. Miért nem jó? Nekem az tetszett az a számsor. De. 17 volt, nem? Ott van egy 17-es is amúgy. Meg van egy 31-es is. Augusztus 1 és augusztus 30 full moon. Third quarter, new moon, first quarter. És akkor miért van ott a 17? Ez tök furi, ez be van karikázva.
Nem tudom. Nem kell 8 meg 16 meg 24 sem. Az, hogy nem jó. Fogadj meg. Azt nem tudom, hogy angolul kéne írni, fordítva. És nem tudom, hogy írják. Akkor mi a franc kell oda? 16.08.23. Írjuk fordítva. Az jön bekarikázva, az 08.23. Ezért kell ez a szám. Ja. Igen, tudjuk, hogy miért. And the doors are open. Security door lock off. Kikapcsolva. CCTV is on, medical wings alarm on. Meg tudok valamit csinálni? Mail. Király. I'm a little doorknob that's out of place, but solve these clues and you can trace the way to your private space. Zsír. Köszik. I meet you at the grid inside the bright glass cage where pretty flowers bloom. Reload your rifle. Rifle, Vladimir Blam. Innen lesz meg a rifling. I'm a little door... ahhoz, mert ez a kilincs kell, ahhoz az ajtóhoz kell. Eskütip volt. Nem vagy, csak én közben rá akartam jutni, hogy miért. But some these clues and you can trace the way to your private space. Csak az a kérdés, hogy találom meg a kilincset. I meet you at the great inside bright glassy cage where pretty flowers bloom. Üveges ketrec, meg virág. Reload your rifle. Why did you take the doorknob to my personal room? I'm sick of old people tricks. You bring it back so I can get my rifle. I suppose to go on deer hunt tomorrow. If you don't, I will hunt you instead. Blum, blum, blim, blum. De akkor a personal roomban van a kilincs. VIP recruits. Vladimir, I do not need to remind you that Thor and Odin would be ideal candidates for the cult. Please try harder to recruit them. Why did you take the gun of my personal room? Akkor a szobájából vitték el a kilincset. Na jó, keressük majd a jeleket. De remélem megtalálom. És az lesz a legjobb, én fogom tudni felvenni, nem nincsen helyem. Az is minimum el fog foglalni 4 helyet szerintem. Csak elhasználom ezeket a, hogy hívják okat. Full of Thor, find Thor. Thor. És fingom sincs, hogy hol vagyok. Valami megkezdődik. Fosok. Főfosás. Üvegketrec, virág. Ez eléggé üvegketrec-szerű. Nincsen egy véletlenül egy kilincs darab? Nem? Ez most már kinyílik, nagyon jó. Ez nyisd ki. Ott a kilincs darab. De jó, van egy helyem. Megvan a kilincsünk a rifléhez, amit nem fog tudni felszedni, mert nincs a helyem. Nem baj. Megoldjuk. Szerintem le fogok tenni egy csomó flarét, vagy nem tudom. Hogy elhasználom pánikban. Nincs semmi más. Amúgy muti, hogy hol a bánatban vagyunk? Ja, ott egy traumapad. Ott a rifle a workshopban. Hunting rifle. Franc, az 4 helyet el fog foglalni.
Szerintem el be kell menjek a dispenzsariba. Lepakolni. Ja, az lesz. Ez is kinyílik? Király. Jó. Szerintem meg fognak gyakni. Nem menjünk vissza a dispensariba? Szerintem kelleni fog annak 4 hely, tuti. Azt mondom, hogy körbefutom, nem baj. De ezt nem, szerettem a fegyverémet, Ördög és pokol. Na jó, az is mehet. Ide szépen sorban. Van egy pár cuccom. Nem, ez menjen ide. Púzlézok. Legalább 4 hely kell, az fix. Még egy, úgy. Oké, jaj, rendet kéne itt rakni, most már kezd ez idegesíteni. Legyen már jó hely itt. Move. Na, 4 hely van. Szerintem viszem magammal az ammóját. Azt úgyis be fogja tölteni. Remélhetőleg, hogy... Ja, azt egybe rakta. Ja, jó, hál' Isten, király. Na, mentső egyet rája. Töké. És most merre van az a szoba, amit keresek? Visszamegyünk, visszafordulunk, ha nem tudom merre, és pontosan arra lesz, jó. Tehát az exit, akkor erre. Security room. Igen, itt szekuráltunk. És akkor merre? Erre? Ó, anyám. Hülye vagyok én ez. Ugye nem a security roomon keresztül. Ja. Mész vissza. És akkor itt volt valahol egy olyan ajtó, aminek nem volt kilincse. Ez az. Knob. Sosem majd az agybaj, mi? Muti. Nem mutatja. The cult storms the lodge. Ilmo was nervous. His palms were clammy. He lowered his phone. Mulligan isn't picking up. Yako shook his head, pointed at his own phone. Same with Thornton. Ilmo didn't like it. No one was answering the phone at the workshop in Watery either. Something was up. It had to be the writer. Had to be. The Koskela brothers were crouching in the bushes across from the Elderwood Palace Lodge, its lights shining in the night. They couldn't wait any longer. The brothers knew Saga was in Watery visiting her trailer. Going now was their only chance to do this without hurting her. Ilmo stood up and a crowd of deer masks looked his way. Okay, this is it. The writer is the target. Take him down and it's all over. Only shoot the Fed if you have to. This is our big moment. We watch in the night. The crowd murmured the chant back to him. Ilmo turned his face to the hotel. He could see Saga's partner in the window. Ilmo slapped his brother on the shoulder. The brothers donned their masks. The cult of the tree was ready. Remek. Nasza ki az agyam, bú. Ez egy kicsit véres, amúgy hol a fegyverem? Adjátok ide a Oh, hello, mi? Ready for a fight. Ennyi a trófeja. Van a telemed. Na, és simogathat szarvas, tessék. They're all so soft and sad. Ma felakasztották ide, miért legyen vidám. Normális vagy, Saga. Ki kell próbálni ezt a fegyvert. Mikor gyaknak meg? Csak kérdezem. És mennyi golyó van benne? 5. Ön is közveszélyes vagyok. Ja.
Juhé. Ide is be kéne menni. Akkor abban az egy szobában nem voltam, még meg itt lent. Ez milyen szoba? Hát ez fura, nem tudom milyen szoba ez. Meg kell nézni. Várja, jó, nem tudom hol vagyok, menjünk innen. Ja, az a papíruszi, azt már néztem, jó, semmi. Mániákus mentegetés következik előbb. Betállok az ajtón. Ugye ez nem kell, nem. Na csá. Jé. És akkor még szobában nem voltam még itt bent. Ott valami zárt szoba, tudj, nem jó felévek. Nem? Ja, de várjál, nézzük meg a fegyverünknek a long range-es cuccosát. Bullets penetrated the enemy's darkness shield. Stand still to enter the improved focus mode. This mode grants perfect accuracy. Pull shot toward enemy weak spots and deals increases damage. Feedback loop. Consecutive successful hits will significantly reduce the time between shots. Meg csak kéne hozzá fejlesztő alapanyag. Túlmentem. De akarok bemenni, az ott mi az? Hátraarc. Tehát Dispan Simpli mellett. Jaj. Ez lesz az, ugye? Talált süllyet. Na most fognak meg gyakni. Esküszöm, nyomom. Jó, akkor mindegy. Gale Burroughs stared at his chest x-ray. It was in his left lung. It felt like a black hole, an opening to darkness. He felt like he was drowning. He coughed and coughed and coughed. So hard his whole body and soul felt twisted and mangled, upside down and inside out. With every cough, the black hole grew bigger. It felt good. It tore him up, but it felt good. Gale was dying. The black hole was sucking everything good out of him. He imagined looking through it, into the darkness. The black hole grinned. Gale couldn't escape its gravity. He worshipped it. Gale sacrificed to it. In blood. Remek. És ez mi ez? Gavarro's violent outbursts resulting from rapid onset dementia should be restrained whenever possible until Roger can be found at impaired aggression Harry. Kódjaknak meg. Semmi meggyakás? Tiszta szomorú vagyok. Semmi. Köszi játék. És akkor megyünk oda az alsó részre, jó? Amire tudom én már van. Na jól jöhet a mániákus mentegetés, miért ne? Puk. Hol volt az a lefele rész? The rehabilitation-nél. Innen is lehet menni, nem? Mindegy. Anyád fületem majom! Az istennyila vagy. Jézusom. Ez hülye. Ó, Istenem, remek. Ez is lehetne erős. Találtam magad. Ne jöjjön már erről a bánat. Ez eltűnt. A néni két térgyakalácsa, edd ki. Te szemét. Á, a kupán csapa bácsi.
Milyen csaszi te? Jesus Christ. Az anyád füle. Ez közben fuldoklott a vízben. Hű, te, befostam. Erre meg kéne rakni egy ilyet, hogy quick slot. Minden így. Quick slotyi. Ide. Tök mindegy. És ez a felső. Te hülye. Hülye szívbajt rám hoztad. Várj, ezt töltsd újra. Ügyes vagy. Ezt is töltsd újra. Oké. Semmi. Need to catch up with Tor. Open up. Fel a kezekkel, evőeszközök. Mancinci-tanci-tancike van. Szét van barmolva a hely szépen. Ja, itt mi van? Found a box of ammo for a hunting rifle in the cafeteria. Rose, I think you left some behind again. Hagyta a kafeterián. You really should be more careful. Take a tip from Vlad. A fellow weapon out as is just. Always lock it up. Come collect it for me whenever you can. I bought that tea you said you liked. I can make you a cup if you want, baby. Last and found mittens, homemade, a notebook full of daily meal plans, a nice fountain pen, an antique hair clip, very pretty. Address inquiries to your friend Rose. Ennyi. Lőszereket már összeszedtem. Szerintem. Remélem meggyaknak majd megint. Ja. Vász ki magadból, úgy. Ennyi. Semmi extra, csak meg akarnak gyakni. Ez egy kalapás. De biztos Tori. Az anyád le már megint kezdi a banya, hogy az Isten áldjon meg, ha még egyszer az arcomba mászol. Gyere, banya. Gyere, te szemét, ne jezgess. Itt semmi érdekes information nincs. Ez zomorú vagyok. Hello, loot. Helyett üres doboz. Bírom, a játék ezt csinálja. Ekkora egy szeméd. Hol vagy, hülye banya? Ott egy kis izé. Ennyi a hely. Az ott a kitchen, ja. Ott van a sektapaszkel, ott van, hogy hívják, de nem kül. Hát jó, jaj. Jövő van kint, mert szerintem várnak engem. Nagy szeretettel. Király. Semmi? Azokban sincs semmi. Hát jó. Na, jó az így. Nincsen a színén, nem látod te. Vannak bajok.
Jaj. Gondolom eltűntek. Find a way into the overlap, talk to Rose at the pond. Hallod, Rózsa, gyere már át, beszélgetni kéne veled. Milyen hangok vannak itt? Ezt nézem, hogy... Aha. Ez meg le van lakattyolva. Jött meg tovább lesz. Aha. Jó, azt még nem hagytam ki, hál' Isten. A dobozokat. Nő. Mi van? Semmi? Egy papírfecni. It's 1988, a face-off between deities on the rim of Cauldron Lake, high above its dark waters. Thunder roared, the old gods facing something even more powerful, something harder to define even. Or, changing the perspective, raving lunatics all, caught up in the frenzy of a shared delusion. The old gods, the corsairs of the Sea of Night, and the Dark One who yearned to stand in between, who had always stood in between, who would soon stand in between. We help you, you stay away from our family, Tor Anderson snarled over the thunder. Yes, until you all come to me, came the answer. That's never gonna happen, shouted Odin. I will take this as collateral, shall you remember our deal, said the Dark One. Blood arched from Odin's face as he fell to his knees. Lightning hit the dark figure on the cliff, and with that, he was gone. Tor rushed to his brother. Are you all right, bro? Effectively blind in that moment, the eye patch covering his left eye, his hand over the now empty socket of his right, blood oozing out of it. Odin cursed. The bastard took the wrong eye. Amúgy itt a kézbornál nincsen úgy cucci, de hogy nem. Tor disappeared into the pond. It's another overlap. Has to be. Így jó. How do I get inside? Hát bemegyünk a trutyiba. Disappear into the pond, it's an overlap, need to find a way inside. Cynthia and Tor. Na, még kijebb, udi. Oda kell hat. Oda meg 2. Remek. I need something to cut this. I need something to cut this. Adjál bolt cuttert. Nézzük, mi van ezzel a rózsával. What was that? Where did Tor go? What on earth do you mean, Saga? Tor is resting in the wellness center. Remember? What? We both saw him go into the pond. Okay. Are you fucking with me? Or is this the story again? Now. Let's cool it with the language. She's clearly lying to me. Ja, egyértelműen hazudik. Mert hülye. Mit tudom én? Inkább oda megy, ahol én akarom. Rose watched Tor go into the pond. Why is she lying to me? The secret mission for Alan's #1 fan. The hero will say Wake has returned. We're all characters in his story. Gee whiz. I'm not his fucking character. But I can use that phrase to make Rose stop lying to me. Wake has returned. Cynthia took Tor. What happened to her? When the darkness touches your head, your bookshelf gets shuffled. I put her lamp in the shoebox. What do you call a lamp lady without her lamp? Is Rose talking about Cynthia or herself? Or both? Névegyük, s ugyanazok lennének. Ja, mász vissza így. Nem jó, oda se? Rose knows what's going on here. If I tell her that Wake has returned, maybe she'll think I'm the hero and help me.
Rose. Wake has returned. Oh my God. You're the hero! You're here to save Alan! I feel so silly for trying to keep you out of the wellness center. I locked Tor and Gale in there after they lost it, and I didn't want you getting hurt. Before I forget, here's the page Wake told me to give you. Oh, and you'll need my keys to get around. Nem lőhetlek fejbe. Saga jabbed the selector on the jukebox, the missing record in its place. Saga couldn't have found it without Odin's help. A light bloomed in through the garden window. The horror story beat me to Tor. I have to rescue him. The key to this overlap is an old Gods of Asgard record. Odin will know more. Saga jabbed the selector on the jukebox, the missing record in its place. Saga couldn't have found it without Odin's help. Standing there, Saga felt exposed, expecting the shadows to come alive. The needle crackled on the vinyl. The song swelled. Odin had said it was written for her and her mother. Her grandfather's apology. The lamentation of an old man. His heart was broken, sinking into darkness. Odin had said that the song would be a way to know Tor, a way to find him. A light bloomed in through the garden window. That's where Tor had vanished into the pond. Saga knew what she had to do. Tudtuk, hogy mit kell tenni, jó? Mert a profiling. The record. The page mentions a missing record. Do you know where it is, Odin? Driven by passion, raging like a storm. Your grandfather made the song to apologize to your mother, Freya, and to you. Tor's like a storm. Your mother did the right thing, leaving with you, even if it broke your grandfather's heart. And mine. Listen to the song, Saga. It's all there. Tor only had one record made. He keeps it in the museum. Odin knows my mom's name. He's saying my mom took me away when I was still a baby. Plausible. Stay on task. The record is in the museum. Okay. Ett keysboard. The page says the record will open the overlap. Or is the page predetermining it? Am I just playing into the story? The record. The kept record in the museum must have been important to them. Volt egy múzeum rész, ahol nem tudtunk bemenni. Ja, itt még van valami. Ja, fakt kontra fikció. Ez. Nem? Jó. Why did mom leave? From the few things mom say, this is actually possible. Is it really true? What did Tor do to make mom leave? Kérdőjel. Ó, Isten, mi van itt veled még? We should execute you communicate with Wake. So, where is Tor? What happened? What happened to Tor just now? Cynthia took him. Cynthia I knew someone was messing with Tor's head. There's something wrong with the water here. Pipes acting up, black stuff coming out. Cynthia's probably behind that too. Does Cynthia have any connection to the cult of the tree? Oh no, she's way too frail for that. But she used to be this town's best defense against the forces of darkness. Well, after Alan. But I guess it finally got her. You need to get the residents out of here. It's not safe. Oh, this kind of stuff rolls right off their backs. They've lived very rich lives. Very resilient.
But I already told everyone to wait at the designated muster point on the front porch. We run drills every few months. I'm so proud of them. I'm impressed by how prepared you are. We're pretty used to this kind of thing. You're the one leaving those Alex Casey lunchboxes around, aren't you? Guilty. They were the only Alan-related containers I could find online. He told me to destroy the Taken around town, and I needed some way to stash my gear. I even recruited Mandy May to make knitwork decorations to mark the sites. The stashes are for you, too. You being the hero and all. Thanks. I already have been. Wake is in custody. How have you been in contact with him? He leaves me messages in funny places, like the newspaper, books. Once he even wrote to me with a cloud. If it's something really important, he tells me in a dream. Okay. And what does he say to you with these clouds? Ways I can help him, how I can stay safe, good dinner recipes, ways to kill Taken, lots of stuff. I've been finding some pages of writing lately too, so he must be working on a new book. Exciting. Ó, de izgalmas. Wake tells you how to kill Taken? Oh, sure. You're the hero, so you must know all about it. All you need is a strong light, and then your conventional methods of extreme violence. Simple stuff. The tough part is hiding the bodies. I honestly don't know how to react to this. Just doing my part, sister. Jó. Isten tudja, valamit ez a nő. Kisburd. Az oda nem jó, ide. Why is Cynthia going to stash trouble to get Thor out of the picture? Na. És miért nem izéli ki? Na végre. Így, te. She certainly is something, but it doesn't seem like she's part of the cult. Yeah. Csak kattant. És ő hagyta rá hátra ezeket a lunchboxokat. Ez is Bright Falls area. Keep trying. Yeah. Rose Marigold left these lunchboxes for me. Alan Wake apparently told her to. I guess I owe her one. Zupi. Ja. Hol a map? Ja, de azt meg nem fogunk tudni átjutni. Bolt kutter kell. Honnan szülök bolt kuttert? Itt nem férek át ezen a kis keskeny részen ott. Mondjuk itt lennem voltam a Ranger Station-ön. Na jó, menjünk. És két bolt kutter. Can't open this with my bare hands. És van ilyen fényességesség. Mi? És ez a kulcs, amit adott, nem tudom hova kell majd. Vagy pont ide. De nem, ez nyitva van. Kell valami múzeumos rész. Valahol ide nem tudtam bemenni, ugye? Itt volt egy pár hely. Oda kell eljutni. Második emelet. Meg aktíval itt kell beszélni, úgy látom. Jó. Az ott nem, ez még ki? Mi ott ki a rák van? És ott senki. Mi a franc? Jó, nem akarom tudni, ki van ott. Milyen new choice? Ez nincs itt senki. Hazudik a játék. Pet. Jó napot kívánok, elvagynak? Jó van.
Ez a bolit. You all should stay out here a while. Until it's safe. I'm happy to get out of that house. Isn't it strange that I've lived in Bright Falls my whole life and I can't remember this building? The house has always been here, Norman. Remember when that poor Nora girl drowned in the bunker? Those Andersons got it so cheap because it's haunted. You get what you pay for. Is there anyone who didn't show up? A few. Artie, Gil, Cynthia. If they aren't here by now, then they aren't coming. It's important to be punctual. On that topic, I'd like to point out that our nightly decaf coffee service is almost half an hour behind schedule. Have any of you noticed anything odd about Ms. Weaver? Just that Tor won't leave the poor woman alone. That brute wants one thing, and one thing only. Cynthia's gotten downright bossy. Take a swim in the pond, Norman. Drink some water, Norman. Well, no one tells Norman MacDonald what to do. Mandy May, are you all right? You're bleeding. Oh, how did that happen? Oh, no, Mandy May. Oh, no! Oh, don't be a crybaby, Norman. It's nothing. I just poked my finger knitting this monster of a blanket. Hát, furi. Ti akartok valamit? Hm? Hello there. Are you Pat Maine from the radio? That's me. And you're the federal agent everyone's been talking about. Would you have time for an interview at some point? Oh, sorry. I'm kind of in a hurry right now. Love your show, though. Very informative. Thank you. Never compromise on quality. That's my motto. We'd be happy to have you on the show anytime. Me and my listeners. Jó, valaki meg akar valamit? Néni véresre köti az ujját. Remek. It sure is a beautiful night, huh, May? Nice and stormy. Don't go getting any ideas, Norman. This is the designated muster point, not a date. Jó. Lehet, hogy azt nekünk csinálja azt a pokrócot, vagy bármi is legyen az. Honnan az emelet? Ez eddig nem volt itt. Remek. Odin Anderson stirred in his bed, his vision hazy, smudged. He felt weighted down by an ocean of dark water. Through the haze, he made out Saga. Odin felt useless. He wished he could tell Saga how his silly faces made her smile when she was young. Too young to remember. Odin used to joke that Tor was her grandfather, but he was the Allfather. He smiled at the memory. Odin was the kinder of the Anderson brothers. Tor lacked patience, more volatile. The brothers fought a lot, but they were inseparable. Now Tor was missing, dragged into darkness. Odin could feel it. Time was running out for both of them. Mindketten kifutnak az időből, király. Hörörö. És a hátam mögötti szoba. Ja, itt meg van egy mentési szoba. Jó, az így. Hol a kávés vigyó ott? Ide nem tudtunk bemenni, ott van. Na, megszoktam vagyok. This is the one. But it's gone. Cynthia has the record. She will tell me where to find it. Yeah. Framed by the all gods of Asgard, the moon resulted only the pressing of the unreleased single Anger's remorse.
Ugye profil ingezek. Rock music is the ancient language of the soul. Among the old gods of Asgard lead singer. Ezt most nem olvasom végig. Jó. A túrba mennek bele a Kalifornia pitpirügy. Interjúoltatják őket Torrodin. Jó van. Van itt még érdekes tucli-mucli? Ezt néztem. Itt vagyok, nyugi. Szerintem itt volt még olyan szab azon a szinten, ami profilozni kéne. Anger's remorse is missing. Who took it? Our shame becomes the pale horse. Oh, Tor, bro. Tor's love for you is in that song. That's why Cynthia wants it, to ruin him. She made Tor lust after her. We fought one scratching hag years ago. Now he's fallen for another, and we might lose him for good. One less Anderson. That isn't going to happen. Cynthia has Tor in the overlap. Anger's remorse is the key to get there. I need to make Cynthia reveal its location. Na, jó, azt hittem már elfogyott a játék. Ez mi maradt ott? Ja, Cynthia. Cynthia targeted Tor specifically. Why him? Deal with the nasty Anderson fellow. His heart was broken. Cancelled. Leaks started appearing. It was too late. Shut her out of her own case. The dark presence is using Cynthia to keep me from talking to Tor. Where is Anger's remorse now? Giddy as a young girl in love. A rock and roll cliche. The shadows to come alive. A gift. An on-off death wish. She has the record. I can get it out of her. Anger's remorse. Where is it, Cynthia? Hol van, Cynthia? Kivágom belőled. Dark water. Too many hands. The bathroom frightened her. Cut short. She screamed. An old folks' care home. Ott van, de az hol van, az ott? The Anger's remorse record is in Cynthia's room. In her bathtub. Aha. Remek, és aztán könnyedén oda fogja adni mi? Tuti. Hoses. Cynthia Tor, mi? Na. Jó. Cause record. Jó. Doesn't look right. Synthesis to keep film from me. Cynthia wanted record. Cause ide jön a record, nem? Kóra. Hihi. Ide. A bathtub. A pond. A lake. There's a theme here. És nem mindig hiányzik 3 írka-firka. Itt van Thor szobája. És a Cynthiájába is be tudunk ment volna donnálni tonna. Hiszen az övő egyel feljebb volt.
Szegény. Nem vagy túl jól kinézve. Hát jó, itt hörög. Semmi extra nem változott. Most azt nem tudom, hogy a kinti részre még elmehetek ezután. Vajhő. Ez menni mély szobája. Aktív van. Do you know anything about the cult of the tree? Yes, yes. He who reaches for a spruce tree will stumble into a juniper. Juniper. Bloom was one of them. He has kicked empty. I wouldn't want to be in his shoes, but I like his shoes. How did you know Blum was part of the cult? Oh, Fox never runs out of tricks. He's a crazy man, and he will show his ways. Bloom like to talk. Ennyi? Hát akkor cső. Akti. Nincs lehet semmi érdekes. Segtapasz. Jó, használjunk el egyet. Nekem 81 csomó. Miket nem lihegel szaga? Ez nem olyan loot? Ez mindig olyan szabban be nem mehetsz be. Jó furi. Rohagy meg, Cynthia. No good without power. Se nincsen power. No use crying in the dark place. What has been has gone. But trouble doesn't look like this. You can go to the basement and check the generator. Check but the look generator. out. You can never know in which tree the devil sits. The basement. Thanks. És kit érdek, akkor simán benyitom, hogy nincs áram. Hát, sző. Menjetek a basementbe. Hallod, Akti? Mánia az a teleportálás? Jó van. Persze, miért is lenne egyszerű? Hol élek én? Fel a kezekkel, vagy halljanak meg? Itt valami hörög. Mániákus mentés? Hülye Cynthia. Zörgött erre. Semmi. És tudom, hol a basement. Mi oda, hogy jutsz le? Áram át van húzva. Hát fingom sincs. Ez meg csak a fölfelé vezető lépcsőt mutatja szerintem. -1. szint. Az nem tudom, honnan nyílik. És az a baj, hogy a kinti része meg össze akarom szedni azokat a stasheket. Akkor van basement. Ha mit tudom én. Ezen az ajtón meg kiesek. Ezt ott olvasgattuk. Hol van itt basement? A wellness center. Fingom sincs. Lehet, hogy valamelyik lezárt területen lesz. Mert ott nem tudok átmenni, mert ott kell, ahogy hívják. A Cold Butters. Mutika egy a mapot? Hát le van zárva. Zárt ajtó. Hát fingom sincs, ez hol lesz, na jó. Akkor viszont mászkálhatok a kinti részen.
Engedjenek ki. Ti még mindig itt vagytok, Mizu? El vannak. Megyek meghalni. Agyő. Jó sötét van. Ha arra nem tudok elmenni, akkor erre kell elmenjek. Mondom, itt nem vághatok át, tuti. Pedig jó lenne. Kellenek ezek a kultisztessek. Nem, de menj, hogy lesz valami. Gitárt mehették? Tuti nem. A wellness összentőr. Jó, hogy vissza kell másszak, mi? Az útra. Tuti nem enged át itt a játék, mert magasabban van. Itt kerítés is van. Franc. Futika. Na, itt nem megyek át, az hód ziher. Na, menjünk a sötétbe. Ez úgyis jó hely. Tuti megnaglak. Tényleg azt mondom, hogy nem lehet kinyitni, ha. Futti. Futika. Honnan jöttünk eredetileg? Mi van? Miért nem találom azt az utat itt? Ezt itt. Mi a franc? Hol az az út? Ellopták. Vagy itt nem ismertek ki? De nem innen jöttem. Remek. Hol ez az út? Ez volt ez az út? Ja. I can't leave here yet. Lots of work left to do. Nem mehetek el arra. Aztán kellett volna megnézem ezt a részt. Mi? Nem áll. Én arra is el akarok menni. Gonosz játék. Jó, akkor menjünk erre. Nem tudom, hol a bánatban a basement. A bánatba menjek. Lila gőzöm nincs. Erre el lehetett menni. Jó, ennek így marra sok értelme van. Hol a pincejárat? De. Hiking, climbing, pitch area. Itt is kéne egy bolt cutter. Can't open this with my bare hands. Nem tudom kinyitni a kezeimmel. Mi érdekel? Hol a bánat van a basement? Na, fuss. A rózsika meg már eltűnt innen. Hely, rózsika, miért vagy te, rózsika? Menjünk bele a vízbe. Itt semmi se van. Ez így nem jó, nem tudom, hol a basement. Bánatba menjek. Sohasem mehetek, mindenhová kell a bolt cutters. Jó, te. Na, itt van valami. Nem. Nobody.
Akkor sincs itt a basement, tehát hol? Törög a banya valahol. Hát nem tudom, hol van. Fingom sincs. Hogy jutok el a basementbe? Itt a térképen látom, hogy itt van, de hát hogy? Fingom sincs. És oda sem mehetsz be, ugye nincsen áram, és a basementbe rakod vissza az áramot. Isteni. Hát nem tudom. Segítsen valaki. Semmi. Nem tudom. Torszobája. Azért meg csak itt fetreng. Segíts már. Hol a basement? Hogy jutok oda? Nem tudom. És itt már nincsen semmi cacses cuccos. Hát fingom sincs. Sincs semmi. Támadom meg az a banya. Hogy jutok a basementbe? Donnányi tonna szoba. Szóval egy fingom sincs, mit kéne csinálni. Hogy oda eljussak. Find the Inger's remorse. Find Inger's remorse-ja. Ja, az a lemez, ami benn van Cynthia szobájában. Nem tudok bemenni, mert nincsen állam, de nem tudok eljutni a basementbe. Mert le van zárva a terület. De. Szia, Eldrich Mustacse. Nem tudok lejutni a basementbe. Nem tudom, hol van. Itt nincsen hozzá lejárat, bejárat. Tehát csak visszamész a Wellness Centerbe. Az is kijárat. Ezért szívtam én is, de a másik épületen át tudsz bejutni a basement kertjébe. A Wellness helyiségen keresztül. A Wellness Centerben. És akkor átjutok a basementnek a kert helyiségébe. Jaj. Az a baj, hogy a bolt kutterem még mindig nincsen. És amúgy is tudom, hogy jó, majd irányba megyek-e. Csak úgy megyek, mint egy hülye. Csináltam itt egy short cutyot. Vagy ha ki van nyitva már neked az ajtó, jukebox van. Mert most kaptam ilyen, hogy ugye meg kell tenni ezt az Inger's Remorse-t, a lemezt, ami Cynthia szobájában van, de ugye kiment az áram, és el kell menni a pincébe, hogy visszakapcsoljuk az áramot. Megharcoltam már egy jót. Haj. Nincsen bolt kutterem, hát mit csináljak? Azaz ott a kitchennél, várjál. Visszamászok az agyamba, hol a kitchen. Itt erre el kell menni, és akkor ott ki.
kitchen. Tanuljuk az angult. Igen, mert erre már voltam. Megisztett itt a banya. Már itt voltam már bent. Itt az éléskamra, nincs itt semmi. És akkor kijutsz ide. Kukucs. Itt az exit. És ugyanott vagyok. Ugyanitt vagyok, itt volt a tav. Ott volt a Rózika. Ott volt Thor, belement a vízbe. Ha így az anyád füle! Hey! Ez honnan jöttem? Állat. Ez honnan csasszarintott a nyakamba? De milyen bunkó? Na jó, majd megtámad, ha akar. És itt nem tudok átmenni sehova sem, mert le van zárva a terület mindenhol. Nincs erre semmi. Nem tudok arra menni, mert nincsen bolt cutterem. I need something to cut this. Miért nem vágják át azok? Nem tudok átmenni. Itt a lejárat nem ebben a kertben, azt hiszem. Most, hogy itt nem itt van? Nem tudom, hol van. És ez honnan tacsarintott a nyakamba? Mármint de itt. Jaj, megőrülök, hogy nem találom. De ez honnan dobott a nyakamba sarlót? Vagy fejszét? Akkor egy bunkó. Nincs itt semmi. Megőrülök. Körbejárok minden négyzetcentimétert. Hát oda is kell bolcutter. Ez a sunyi bunkó nem jön elő? Akkor fulladjon is meg. Hey, na, ide is kéne egy bolcutter. I need bolt cutters. Ugye szülök egyet neked, csaje. Ennyi. Sehova se tudok elmenni, mert nincsen bolt cutterem. Ó, köszi. Köszi. Bees is esek az ajtón, ez az. Ez jó esett. Végre. Összem ott, hogy hol. Végre. Alig várom, hogy megszerzem azt a nyomorék bultkottert. Hülye banyám, megint kezdi a baromságát. Ennek mint a beállt volna a szemébe egy kis. Hát nem csodál, mert jól el van dugva. Ja. Without powerrel nem működik. Ó, remélem ott lesz. Bácsi lepihent, elfáradt szegényke. Csak alszik. Ez a hülye banya, alig várom, hogy meggyilkolásszam. Az agyamra megy. Folyton csak ott belesikít az arcomba. Jó ötlet lesz ezt megnyomni, tuti. Remember, buy more fuses, many more. Crappy old equipment keeps blowing them. Vöbö. Tuti, megdöglök. Ki volt ez? Wheeler used to be the agent of a manic depressive celebrity writer, Alan Wake. Wake had various addictions on his back. An on-off death wish. Wheeler had seen a thing or two. Wheeler paid a lot of money for a good shrink. Got himself convinced that all the nightmares he'd seen leading up to Wake drowning himself were just his imagination. PTSD. Now he had pills to keep the shadows from his sleep. But the Andersons were something else. The nightmares were starting to creep in again. Or maybe it was the drugs in the air. Wheeler hoped it was the drugs. The Andersons were so old. Vampires. After every gig and the party that followed, took them weeks to bounce back.
And they never did completely. Each time Wheeler expected them to croak. Szuper, mehetünk meghalni, yeah. FBI. Nagyon jó az a pince. Miért lehet átbújni? Oda miért lehet bemenni? Can't be opened on this side. Erre az oldalról nem jutott ki. Szia, doboz. Tud, lesz itt pánik. Egy papírusz. Ugye meggyaknak. Nem azt? Nézz arra, hogy... És én honnan tudjam, hogy melyik a... Gondolom ez. Odin loses van az már volt. Én nem tudom, melyik volt. Ez bezzeg nem jelöl ilyenkor. Ilmo was nervous. His palms were clammy. He lowered his phone. Ez volt Mulligan már. isn't picking up. Yako shook his head, pointed at his own phone. Same with Thornton. Az egészet skippel, létszik az. It's 1988. Ez is volt, a igen. face-off between D. Jó, most akkor honnan tudjam, hogy melyik papírt szedtem fel? Yes. Hát akkor nem tudjuk meg. Köszi játék. Mi ez a luk? Isteni. Bizalomgeresztőhely. Rose perfuses now look away. Accuse someone Ohiti. Keep stealing them. Code is in the laundry room. Oké, kell majd valami code. A laundry roomból. Pak-pak, lőszer de. Piki-puki. De utálom ezt a helyet, huppi. Na, mehetünk a ballukba. Ez nem érdekes? Nem. Nézd, Anderson, milyen jó az itt. Saga Anderson. Erre el lehet menni, amúgy nem mi. Aha. Remélem megtámad itt egy krokodátor. Nyeh, rühellem ezt a helyet. Fúj. Lehet filmet nézni, de jó? The power's off. Ja, akkor nem. Áram nélkül ez sem működik. Mi meglepő? House of Zane renowned filmmaker established hash artist commune in Bright Falls. Thomas Zane, born Thomas Seine in Finland, and his partner Barbara Jagger, born Baba Jakala in Finland, have recently established an artist commune here in Bright Falls. Mr. Zane has purchased the old manor house outside town, and the couple has already settled in his home country and internationally as well. Mr. Zane is well-known and respected author filmmaker. A rising star already compared the likes of Stanley Kubrick and Ingmar Bergman. His earlier film Nightless Night won a number of European Film Awards. Mr. Zane is currently in the process of filming a feature entitled Tom the Poet in Conversation. Mr. Zane comes across as a charismatic figure with big dreams. He talks about building a hotel and a film studio in the area. He even has a name picked out for hotel, Ocean View Hotel. This reporter believes the name has a nice ring to it. Mr. Zane's dream would certainly make Bright Falls a household name if they became a reality. Members of the common clearly feel the same, seeing Zane as a person worth revering even to a faintly cult-like degree, a person who guides his flock to expand their
consequences and reach a higher state of artistic inspiration with the aid of magic mushrooms. Mágikus gombák. While the Bright Falls record does not condone the use of illegal drugs, we hope Mr. Zane will help put our town on the artistic map. Ezekbe drogoztak. Oh no. Ide kell a kód a laundryból, aminek a térképe ugye nincs meg. Mármint a basement térkép. Most mondjuk a laundry roomba, onnan kell a kód ide, oké. Laundry room, laundry room, laundry room. Itt egy page. Cynthia Weaver had always kept her lantern close. Someone in the bathroom with her. In the dark. Dark water pressed itself into her. She screamed. Nem tudja, már az írásra nyomkodom azt, amit... mindegy. És jelöljed játék, mert... Cynthia Weaver hated being old. She'd been a doer, a fighter. Now the bathroom frightened her, afraid she'd break her hip, like Norman. Cynthia had always kept her lantern close, to hold the darkness at bay. Oh dear, my lantern. I think I've lost it, Cynthia said. This will put a smile back on your face, my dear, a voice said. A man's voice. Someone in the bathroom with her, in the dark. The light bulb had blown. She meant to replace it days ago. How could she forget? She had slipped getting out of the tub. She lay in the tub now. She lifted her hand. It looked wrong. Too many hands. In a black void with no sense of up or down, she was underwater. A dark shape pushed her down. Dark water pressed itself into her. She screamed. It came out in bubbles. Remek. Ugye itt nincsen új, hál' Isten. Remek. Fantasztikus ez a hely. Fantasztik. Kell nekem innen valami code. Remek, azt kinyitottam. Az ott amúgy sorcuty. Ja. Jó. Fingom sincs, mit keresek? Azt mondják, egy kód van itt. 2-3 köz. Rose, if you use this, please remind the resident to leave my stuff alone. I think they hate me. 2-3. Ki akar megcsinálni? Na, direkt befosatnak. Szóval 2-7-3. Aha. A fuse, és most meggyaknak. A fuse. Nem mondod. Akkor innen vissza tudunk menni oda. Hova kell dugni a fuse-t? Anyád füle. Remek. Nem fosok el. Mentőhely, de jó. Fuse. There. Power's back on. Az baj, tökre tele vagyok. De imádom a fegyvereimet. Nem adom. Jaj, békenyugalom. De jó. És visszakapcsoltuk a záramot.